motorozni fogunk, itt a környéken megyünk egy kört, valamint, hogyha jól vagyok informálva, akkor gyerekeket is fogunk motoroztatni. Negyedik éve kerül megrendezésre a 4 kerékről 2 kerékre elnevezésű rendezvény. Ezt én találtam ki, hogy így őket így évkezdéskor egy nagy motorozásra, hogy nagyobb lendületet tudják elkezdeni az évet. Tavaly nem tudtam itt lenni, de egyébként azon kívül minden évben voltam. Ez a harmadik, tehát az elsőn voltam és a mostanin. Tavaly keresztbe lett egy ilyen szervezés, mindenképpen volt egy ilyen megbeszélés, amit nem tudtam lemondani, ugye így az igazgatói, vagy marketing igazgatói tisztségemből kifolyólag, de most nem történt ilyesmi, úgyhogy itt vagyok. Veszünk részt ilyen jótékonysági rendezvényeken, ahol beteg gyerekeket segítünk, és gyűjtéseket is szerveztünk már, és adományokat is adtunk különböző intézeteknek, úgyhogy ide is nagyon szívesen jöttem el, és remélem, hogy örömet tudok okozni nekik, vagy szerezni. Az útvonalunkat, van bennünk egy mentőmotor alapítványtól egy mentős. Utána akik itt maradnak bent, vagy nem akarnak, vagy nem tudnak kijönni, nekik lesznek ügyességi játékok, amit a Szőlő Zoli fog majd konferálni, hogyha nagy Forma 1-es futam lenne. Lesz arcfestő, lufifújó, lesznek ügyességi játékok, kint van a Grupamának a tampájája, hungaroringesek, Safety Hungary-től a hondások.